Szeretettel üdvözlök minden kedves résztvevőt a mai online tréningen, ahol arról fogunk beszélni, hogy hogyan lehet napi 500 vagy akár $1000 is keresni otthonról dolgozva a szabadidődben, anélkül, hogy kilépnél a meglévő munkádból, és mindezt az elkövetkezendő 30 napban. Példaként itt van egy üzenet, amit nemrég kaptam az egyik diákomtól. Dávid már egy ideje velünk dolgozik, és érdekes módon teljes munkaidőben egy marketing ügynökségnél dolgozott ő is, így nem tudta felmondani a munkáját. Tehát szerződéses kötelezettsége volt, hogy a Mute 6 ügynökségnél maradjon, ahol korábban dolgozott, de ahogy ebből az üzenetből láthatod, megcsinálta az első napi $1000 bevételét, és jó úton halad, hogy egy héten belül napi $1000 profitot, vagyis nyereséget termeljen. Mindössze egy hónapja van azon a pályán, és már megkeresi az éves fizetésének a felét, de amint már mondtam, nem tudta otthagyni a munkahelyét, és mégis ilyen szép eredményeket ért el, miközben csak néhány órát dolgozott esténként, hétvégénként a rendes munkáján kívül. Szóval a lényeg az, hogy figyelj, ez egy olyan dolog, amit te is megtehetsz részidőben, a szabadidődben otthonról. Csak szeretném ezt, hogy megértsétek és hogy világossá tenni, hogy nem kell feladni a munkádat ahhoz, hogy ezt el tud indítani. Ez akkor is működik, ha nincs terméked, ha nincsen szolgáltatásod, ha nincsen semmilyen tapasztalatod, vagy konkrét ötleted, hogy mit adjál, vagy hogy hogyan kezdjél hozzá. És tudom, hogy ezek merész állításoknak hangzanak, hogy hogyan tud valaki napi 500 vagy akár $1000 is keresni otthonról részmunkaidőben, még akkor is, ha nincs terméke, nincs szolgáltatása, nincs tapasztalata, meg minden, ami kell. Szóval tudom, hogy ezek merész állítások, viszont itt vannak a tények, és alá is tudom támasztani a diákjaimnak az eredményeivel. Mielőtt elkezdenénk, szeretném megemlíteni, hogy ez a tréning, amit te most itt látsz, ez nem élő tréning, ez szándékosan előre rögzített tréning. Itt a gyönyörű Newport Beach irodámban, itt vagyok Kaliforniában, erről a helyről azt kell tudni, hogy itt a dollármilliárdosok laknak Newport Beachen, és nagyon szeretek ide bejárni, és gondoltam, megtisztellek téged azzal, hogy eljövök az irodámba, és innen veszem fel ezt a videót, nem pedig a pizsamámban otthonról. Úgyhogy csak szeretnék őszinteségben lenni veletek, és azt szeretném elérni, hogy átlátható legyen ez, hogy ez egy felvétel és nem egy élő adás, de az információ, amit adok, az még mindig aktuális, és még mindig releváns, úgyhogy jó időben vagy, jó helyen. Úgyhogy most becsukom az ajtót, mert közben mögöttem beültek páran, hogy ne zörögjenek, ne zavarjanak, és utána folytatom is az előadást, a tréninget. Így, be is csuktam az ajtót, és akkor most már csak rátok tudok figyelni meg erre a tréningre, előadásra. Tehát a mai képzéssel az a célom, hogy el tudjam magyarázni, és megértsétek, hogy mi kell ahhoz, hogy elindítsd, és sikerre vidd a saját affiliate marketing, online marketing üzletedet. És szeretném megmutatni, hogy a legnagyobb lehetőség az affiliate marketing kampányok automatizálásával és az e-mail töltsőrekben van. Ha én újoncként teljesen kezdőként előről kellene, hogy kezdjem, akkor én itt kezdeném el. Úgyhogy mindenképpen fogj egy tollat és egy papírt, hogy tudd lejegyzetelni a dolgokat. Remélhetőleg megkaptad már az útmutatót, amit e-mailben kiküldtünk, esetleg SMS-ben is. Ha nem, akkor nézd meg a spam mappádat, lehet, hogy ott landolt az e-mail, vagy írjál nekünk egy e-mailt az ügyfelszolgálat@iamqueenconsulting.com-ra, és elküldjük neked. Ennek ellenére ajánlom, hogy ragadjál egy tollat és egy papírt, és készüljél a jegyzetelésre, mert nagyon sok információt fogok most neked átadni. És azt akarom, hogy ennek a tréningnek a végén úgy távozzál innen, hogy valódi, megvalósítható lépéseket tudjál tenni, amiket azonnal el tudsz kezdeni, végrehajtani, megvalósítani. Amennyiben a prezentáció végéig maradsz, van egy kicsit több mint $1000 értékű bónusz is, amelyhez jutalomként juthatsz hozzá, de csak akkor, ha a végéig maradsz. Elmondom, hogy hogyan férhetsz hozzá ezekhez a bónuszokhoz, amikor a mai képzés végére érünk, tehát mindenképp maradj velem a végéig. És ahogy mondtam, ez a tréning kb. 1-2 óra hosszú lesz. És legyünk őszinték, ha nem vagy hajlandó 1-2 órát szánni egy ilyen képzésre,
akkor valószínűleg amúgy sem vagy nagyon komoly. A komoly emberek mindig a végéig maradnak, és lesz némi jutalom is azok számára, akik a végéig maradnak. Mielőtt belekezdenék, azért azt szeretném leszögezni, hogy ez a képzés teljesen más. Nem fogok köröket rajzolgatni egy táblára, aztán piramis alakban azt mondani, hogy ha kapsz 2 embert, akik kapnak 2 embert, akik kaptak még 2 embert, akik kapnak még 2 embert, akkor mindannyian piszkosul meg fogunk gazdagodni. Na, most nyilvánvalóan gúnyt üztem az MLM-ből, de igazából semmi bajom nincs vele, de szeretném tisztázni, hogy ez nem az. És ez nem a dropshippingről szól, vagy hogy van egy Amazon áruházunk, sem pedig az ingatlanozásról, amely üzletek mindegyike szerintem sokkal-sokkal kockázatosabb, mint ez. Ez nagyon kezdőbarát, és ez a legkisebb kockázatú mind közül, amit eddig láttam, és ismét az egyetlen dolog, ami tényleg működött nekem. Amikor azt mondom, hogy ez nekem bevált, akkor ezt komolyan gondolom, mert a legjobb internetmarketingesek közül sokan tisztelnek, világszerte járok előadni, tehát a lehető legjobb információkat kapod itt tőlem ezen a tréningen. Na de kinek is szól ez a tréning? Bárki, aki teniszezni akar és Teslát hajtani Kaliforniában, vagy csak egyszerűen nyugdíjazni a szüleit. De komolyan, ez neked szól, ha szeretnél valamit csinálni a szabadidődben, ami végül helyettesíti a munkádat, csak elképzelni tudom, hogy milyen nehéz lehet egy olyan zsákutcás munkahelyen dolgozni, amit utálsz, és minden nap fel kell kelni, csörög az óra, akkor ki kell nyomnod, még egy kis szundi, szíved szerint be sem mennél, utána ingázni a munkába, a dugóban, akkor utána végigülni a 8 órát, és nincs meg az a szabadságod, hogy bárhol, bármikor, bárkivel együtt lehess. És ez szintén azoknak is szól, akik akcióra készek, akiknek nem gond egy kis kemény munka rövid ideig az elején, hogy hosszú ideig olyan életet élhessenek, amelyre vágynak. Ez azoknak is szól, akik az őrültek, akik a lázadóknak, a kívülállóknak, a non-konfrontistáknak, azoknak, akik mindig úgy érezték, hogy az iskola nem nekik való, az én is így éreztem mindig is, és megmondom őszintén, hogy én azt hittem, hogy majd elmegyek egyetemre, akkor majd tovább fogom tudni fejleszteni magamat, és sajnos ez nem így volt. Én akkor mentem el egyetemre, amikor már vállalkozásomból kitermeltem elég pénzt ahhoz, hogy ki tudjam fizetni a legdrágább iskolát Budapesten, ami akkor az IBS volt, az International Business School. Saját magamnak fizettem a tandíjat, és az volt a célom, hogy majd kapcsolatokat építek, és továbbfejlesztem a vállalkozásomat annak köszönhetően, amit ott megtanulok. De sajnos ez nem így volt. Mentem volna konferenciára, kértem kikérőt tőlük, hogy engedjenek el Tájföldre egy konferenciára, mert szeretném a saját vállalkozásomat fejleszteni, és azt mondták, hogy neked tanulnod kell, nem pedig vállalkozást építeni. És sírva jöttem ki az irodából, és akkor eldöntöttem, hogy ez az iskola nem nekem való, mert ez inkább csak hátráltat abban, hogy továbbfejlesztem a vállalkozásomat, mint hogy segítsen. Úgyhogy 1 év után ott is hagytam az IBS-t, és az volt a lehető legjobb döntésem. Úgyhogy ehhez a szakmához nem kell egyetemi diploma, és nincs szükséged arra, hogy bármilyen diplomád is legyen, mert minden megtanulható egyetemi végzettség nélkül. Úgyhogy beszéljünk arról, hogy kinek nem szól ez a tréning. Mert ugye, ha már beszéltünk arról, hogy kinek szól, akkor illik végigmenni azokon az embertípusokon, akiknek esetleg nem szól ez a tréning. Tehát ez biztos nem neked szól, ha folyamatosan kuporgatnod kell a megélhetéshez. Ha a kanapé réséiből ásod ki az aprókat, hogy kenyeret tudjál venni, akkor ez valószínűleg nem neked szól. Úgy értem, hogy minden vállalkozásnak szüksége lesz egy kis kezdőtőkére, hogy elinduljon. Ez némi kockázatot igényel, ami minden üzlet indításával jár. Egy vállalkozás indításáról fogunk itt beszélni, szóval ez nem neked való, ha épp hogy csak meg tudsz élni. Ez nem neked való, ha csak a könnyű gombot keresed az életben, ha olyasmit akarsz találni, ami a legkevesebb munka, amit megtehetek, ahol egy csomó pénzt kereshetek, tudod, hátradőlhetsz, és pihenhetsz, és nem kell semmit sem csinálni. Nem, ez biztos nem neked való, ha egy ilyen lehetőséget keresel. Mert azért bele kell rakni a munkát. Nem neked való, ha a kifogásaidhoz ragaszkodsz. Minden alkalommal, amikor ezt a képzést tartom, hallom, hogy néhányan azt mondják, hogy nos, tudod, nem tudom, hogy van erre időm, vagy nincs rá pénzem, vagy bármi is legyen, az igaz, ez rendben van, de ha a kifogásaidhoz ragaszkodsz,
akkor valószínűleg nem fog működni neked. Az életem megváltozott akkor, amikor úgy döntöttem, hogy elválok a kifogásaimtól, és a céljaimhoz és az álmaimhoz mentem hozzá, és megvalósítottam őket. Ez nem neked való, ha csak simán alamizsnát keresel, és szintén nem neked való, ha csak egy gyors meggazdagodás a mentalitásod. Tehát sok mindenbe belekezdesz, és azt gondolod, hogy gazdag leszek, aztán 30, 60, 90 nap múlva feladod. Ez egy hosszú távú dolog, vállalkozás, nem 30, 60, 90 napról beszélünk, hanem egy életmódról, hogy vállalkozóvá válsz, vállalkozó leszel, és ennek szenteled, hozzámész a céljaidhoz, és azokat eléred. És ez nem neked való, ha utálod a pénzt. És tudom, hogy ez az utóbbi elég furcsán hangzik, de vannak mindenféle emberek, akiknek furcsa hiedelemrendszerük van a pénz körül, mint például, hogy a gazdag emberek kapzsik, vagy valami ilyesmi. Szóval, ha te ilyen vagy, akkor ez valószínűleg nem neked való, és ha ezek közül bármelyik leír téged, na akkor azt javaslom, hogy most jelentkezz ki, nincs értelme egymás idejét pazarolni, már most megmondhatom neked, hogy ez nem neked való. De ha te vagy az első típusú személy, ahogy én leírtam az előző szlájdon, akkor itt a helyed. Szóval adok neked most egy pillanatot, hogy kijelentkezz, hogyha nem neked való ez a tanfolyam, ez a tréning, és folytatom azt feltételezve, hogy velem maradsz, akkor te az első típusú ember vagy, és ez neked szól. Na, rendben, akkor folytassuk és merüljünk el az affiliate marketing titkaiban. Mielőtt belemennék a képzésbe, gyorsan tisztáznám, hogy bennem igazából semmi különleges sincsen. Nem nagyon volt semmihez se tehetségem, amit ki tudtam volna használni, még csak diplomám se, ugye, ahogy az előbb elmeséltem. Tehát határozottan nem szálltam meg mindig 5 csillagos szállodákban, vagy repültem business osztályon, hogy előadjak világszerte konferenciákon. Ehelyett így kezdtem. Nagyon szegény családban nőttem fel egy panelban. És ezt is nagyon jól tudjátok, hogy azok az emberek, akik ilyen környezetbe születnek, vidékre vagy panelba, azok arra vannak ítélve, hogy zsákutcába kerüljenek, mókuskerekezzenek. Nem sok kitörési lehetőség van a panelből. És valójában a történetem az erre az e-bookra, e-könyvre megy vissza, és ez a sikerem titka, de mindjárt el is mondom, hogy mit jelent ez. Tehát édesapám, amikor elvesztette a munkáját, akkor teljesen összetört. Depressziós volt, hetekig nem volt hajlandó kimozdulni a lakásból, sőt, még az ágyból sem, és nagyon szívszorító volt így látni. Nem volt megtakarításunk, mint általában ugye fizetésről fizetésre éltünk, és már nem tudta ellátni a családot, és a számlák egyre csak tornyosultak, halmozódtak, és az volt az a pillanat, amikor rájöttem, hogy fel kell nőnöm. 21 éves voltam, és bele kell húznom, hogy én legyek a család kenyérkeresője. És ez rengeteg zűrzavarral, próbálkozással és kudarccal és küzdelemmel járt. De feladni igazából nem volt opció, soha nem volt az, hogy feladom, mert a számlák csak tornyosultak. Tehát a történetem arra az időre nyúlik vissza, amikor 14 éves voltam, az édesapám átadta nekem ezt az e-bookot, e-könyvet, és ugye kinyomtatott formában. Nem beszéltem angolul, és mivel édesapámnak sem volt semmi köze az online marketinghez, így az egész nyaramat arra szántam rá, hogy ezt szóról szóra lefordítsam, tudod, a régi módszerrel annó még kinyitottad a szótárat, és lapoztad, hogy felkutasd azt a szót, hogy mit jelent. Tehát amikor édesapám elvesztette a bevételi forrását, akkor tudtam, hogy van az a pénz, amit meg lehet keresni affiliate marketinggel. Volt előttem egy példakép, a Rosalind Gardner hölgy Amerikából, és itt volt az ideje, hogy abba hagyjam az affiliate marketing játékként kezelését, és valódi vállalkozásként tekintsek rá. És akkor történt nekem a legnagyobb áttörés. Ez a történet igazából elég kínos. Különösen vadidegeneknek most elmondom, hogy mi történt akkor, de az az igazság, hogy nagyon hálás vagyok ezért az élményért, mert abban a pillanatban tettem meg az ünnepélyes esküt, mint ahogy te is meg tudod ezt tenni magadnak most, hogy változtatni fogok a pénzügyi sorsunkon. Valamit meg kellett változtatnom. És azt a célt tűztem ki magam elé, hogy kifizettem édesapám jelzáloghiteleit, hogy ne kelljen többé aggódnunk ugye a hónapról tonyosuló számlák miatt, és szabadon fogom élni az életemet. És ez volt a legstresszesebb érzés, amikor
tornyosulnak a számlák, és senkinek nem kívánom azt az érzést. Tehát, hogy nem volt pénzünk kifizetni a számlákat, és a félelem, hogy elveszítjük az otthonunkat, azt a kis panellakást, amit az előbb mutattam, hát én nem kívánom senkinek sem azt az érzést. Neked is megvan a lehetőséged, hogy ugyanezt a döntést meghozd. Itt és most. Így hát ekkor kezdtem el komolyan foglalkozni az affiliate marketinggel, és mindazzal, amit a mai tréningen fogok neked mutatni. És attól a naptól számítva néhány hónapon belül képes voltam visszafizetni édesapám összes tartozását, kifizetni a sárga csekkeket, és tényleg nem tartott sokáig, amikor ráfeküdtem erre a vállalkozásra, erre a témára. Utána nem elég, hogy édesapámat nyugdíjaztam, kifizettem az összes adósságát, utána átköltöztettem Amerikába, eleinte Houstonba, majd Kaliforniában. Most már itt van, ez 5. év, most kezdi az 5. évét itt Kaliforniában, Narancsvidéken. Mindezt az affiliate marketingnek köszönhetem. És nem elég, hogy a szüleimet nyugdíjaztam, elkezdtem járni a világot, tehát az affiliate marketing lehetővé tette nekem, hogy az anyukámmal és a kiskutyámmal körbeutazzam a világot. Megadta nekem azt a szabadságot, amiről mindig is álmodtam, mindig is szabadságot akartam, hogy bármit, bárhol és bárkivel csinálhassak, azt, amihez kedvem van, és nem azt, amit kell csinálni. Tehát szerintem ez az igazi szabadság. És emlékszem, ahogy anyukám késő estig dolgozott, és küzdött a kis boltja működtetésével, és mindig veszteséges volt, és engem is a 3 testvéremet helyezett előtérbe, mindig ránk költötte azt a kis pénzt, amit keresett. És nagyon-nagyon határozottan hiszem, hogy ha nem nőttem volna fel ilyen szegénységben, soha nem lett volna bennem a vágy, hogy ennyi pénzt keressek, hogy szabad életmódot élhessek. A bal kép az a francia rivierán készült, amikor elvittem édesanyámat és a kiskutyámat, hogy megtapasztaljon valami olyat, amit még soha az életében nem tapasztalt meg, és a jobb oldali kép pedig, amikor épp business classon ülünk, a Japánban történő szakura cseresznyevirágzást akartuk megnézni, és néztük is meg, úgyhogy igazából azt akartam, hogy anyu kényelmesen utazhasson velem, mert bennem nagyon mélyen megmaradt, hogy még ágyasa volt édesanyámnak, tehát ő mindig a földön aludt, és késő este ért haza mindig, ilyen hajnali órákban, hajnali 1-2-3-3-ig dolgozott a kis szűcs üzletében, és nem volt egy könnyű élete édesanyámnak, úgyhogy csak a jót szeretném neki adni, és ő csak business class-t érdemel. És én személy szerint úgy érzem, hogy megmásztam a saját hegycsúcsomat, és felértem a tetejére, ahol mindent elértem, amire a régi énem vágyott. És nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy ezt megtehettem. Amikor komolyan ráfeküdtem az affiliate marketingre, mindössze 6 hónap alatt sikerült a panelból kitörnöm, és egy digitális nomád életstílust kialakítani. Most, ha megnézed, itt a jobb oldali képen épp a hongkongi Ritz Corner Suite-ben vagyok, ahol a reggeli kávémat szürcsölgetem, és a gépemen ellenőrzöm, hogy mennyi pénzt kerestem, mi alatt aludtam. Tehát én imádom felfedezni a világot, és szeretek 5 csillagos szállodákban megszállni. Azonnal kérdésem, hogy te mit tennél, ha visszakaphatnál heti 40 órát az életedből? Ha nem kellene a bankszámládat nézned, mielőtt lefoglalsz egy utazást, ha pénz nem lenne akadály, hova mennél, kivel találkoznál, kivel töltenéd az idődet, milyen helyeket látogatnál meg? Talán már egy ideje halogatod, hogy egy nap majd, ha lesz pénzed, ha lesz időd, elmész ide vagy oda, képzeld el egy pillanatra, hogy ez most lehetséges. Hogy megvalósíthatod mindazt, amit szeretnél, mert a mai tréningen megmutatom neked, hogy hogyan tudod ezt elérni. Szóval ezt tartsd észben, és haladjunk tovább. Most pedig a következő 60 percben az osztatlan figyelmedet szeretném kérni. Mert én is kikapcsoltam a telefonomat, és az osztatlan figyelmemet szentelem nektek, akkor én ezt elvárom tőletek is. Úgyhogy kérlek, kapcsold ki a telefonodat, mert ha én ezt megteszem, akkor csak annyit kérek, hogy te is tedd meg, lépjél ki a Facebookból, lépjél ki az e-mail fiókodból, tedd a gyerekeket a másik szobába, ha kell, beszélni fogunk valamiről, ami gyökeresen megváltoztathatja az életedet pénzügyileg. És az életed más területét is, ugyanis ez sok diánkunkkal megtörtént. Tehát megengedheted magadnak, hogy kihagyd ezt. Tényleg ki akarod hagyni azt a lehetőséget, mert elvonta a figyelmedet valami haszontalan üzenet a Facebook Messengeren keresztül? Vagy valami haszontalan e-mail, ami felbukkant? Ha nem, akkor győződj meg róla most, hogy megszabadultál az összes zavaró tényezőtől,
tedd a gyereket a másik szobába, a házastársadat oda, ahova kell, tedd, amit tenned kell, hogy osztatlan figyelmet tudj szentelni a tréningnek, miben most bele fogunk merülni mélyebben most azonnal. Tehát ma 3 titkot fogunk felfedni. Az első titok, hogy miért az affiliate marketing a legegyszerűbb és leggyorsabb módja annak, hogy egy átlagember 6 vagy akár 7 számjegyű jövedelmet szerezzen a világ bármely pontjáról. Tehát függetlenül attól, hogy Magyarországon vagy Németországban, vagy Angliában, vagy bárhol a világban is vagy, ezt bárhonnan lehet csinálni. Amíg van internet kapcsolatod, egy telefonod, meg egy laptopod, addig ezt megteheted, és kevesebbet kell dolgoznod, mint egy rész munkaidős munkában. Második titok pedig az azonnali termék. Tehát ebben a tréningben meg fogom mutatni, hogy pontosan hol találsz olyan termékeket, amelyek úgy fogynak, mint a cukros sütemények, és nagyon jól fizetnek neked, miközben valaki más végzi el a piszkos munkát, hogy ne neked kelljen. És most pontosan arra gondolok, hogy konkrétan valaki más foglalkozik a leltárral, a szállítással, a kereskedéssel, az ügyfélszolgálattal, a vásárlói gondokkal, a visszatérítésekkel, és az összes ilyen drámával. Tehát neked nem kell semmi olyat csinálnod, amitől a legtöbb ember ki akarja tépni a haját. A harmadik számatitok pedig az lesz, hogy hogyan tudsz azonnal ügyfelet szerezni. Tehát hogyan szerezhetsz azonnal vásárlásra kész látogatókat ezekre a termékekre nap mint nap, egy kevésbé ismert trükkel, amit már el fogok neked mondani. Na jó, akkor kezdjük is az első titokkal. Miért az affiliate marketing a legkönnyebb az összes közül, ha online pénzkeresésről van szó? Emelje fel a kezét az, aki már próbált pénzt keresni az interneten, de nem sikerült neki. Hányan próbáltatok már pénzt keresni elkereskedelemmel, Shopify áruházzal, vagy az FBA Amazonnal, vagy akár a print on demand üzlettel? Hányan próbáltatok kriptóba fektetni, vagy bitcoinba? Ki kereskedett már Forex-szel? Én őszintén leszek veletek, én ezek közül nagyon sok mindent kipróbáltam már, de szállalmasan belebuktam. És az affiliate marketing volt az egyetlen dolog, ami tényleg működött is nekem. És ennek van néhány oka. Az első az, hogy az affiliate marketing iparág csak tavaly 12 milliárd dolláros éves bevételt könyvelhetett el. És a következő 10 év egyik legnagyobb pénzkereseti lehetősége. 2015 és 2022 között megduplázódott a kereskedők által affiliate marketingre költött összeg. Tehát ez azt jelenti, hogy egyre több kereskedő von be affiliate marketingeseket az ügyfelek megszerzéséhez. És a világmárkák 81%-a az affiliate marketingre támaszkodik az ügyfelek megszerzésében. Tudtad, hogy ezek a népszerű világmárkák, amelyeket a legtöbben ismerünk, és még több 100 másik, amit nem is írtam ide a szlájdra, mind affiliate marketingesre támaszkodnak. Az olyan emberek, mint te és én segítenek ezeknek a márkáknak növekedni, eladásokat generálni és bevételt termelni. Más szóval, amikor vásárolsz valamit az interneten, az esetek 90%-ában egy affiliate marketinges valaki, mint például én, jutalékot kap a vásárlásodból. Amikor te pénzt költesz az interneten, valaki kap egy kis részesedést a tranzakcióból. Ma azt fogom megmutatni neked, hogy hogyan tudod ezt megcserélni, és hogyan legyél te a nyertesek oldalán, ahelyett, hogy ugye te vagy, aki a pénzt költi az interneten, inkább pont fordítva a te zsebedben landoljon egy kis jutalék, amikor valaki más költi a pénzét. Sokkal nyerőbb a helyzet, nem? Szóval bontsuk le ezt nagyon-nagyon egyszerű magyarsággal. Az affiliate marketing egyszerűen fogalmazva csak egy bevétel megosztási modell, ahol pénzt keresel azzal, hogy az ügyfeleket hozol a vállalkozásoknak és azok termékeinek vagy szolgáltatásaiknak. Mit akar minden vállalkozás? Egyértelmű. Több ügyfelet, több terméket és szolgáltatást akarnak eladni. És mi, affiliate marketingesek, csak annyit teszünk, hogy ügyfeleket küldünk nekik, üzletet küldünk nekik, és mi minden alkalommal, amikor valaki vásárol tőlük, akkor mi kapunk egy jutalékot, részesedést abból a vásárlásból. Tehát itt van egy vizuálisabb leírás, fogjuk ezeket az egyszerű kis tracking linkeket, ne aggódj, mindjárt megmutatom, ezeket elhelyezzük az interneten kis célzott online hirdetésekkel, és az emberek rákattintanak ezekre a hirdetésekre. És átkerülnek a honlapra. Ha vásárolnak a honlapon, akkor az olyan emberek, mint te és én, az affiliate marketingesek, a tranzakció értékének akár a 75%-át is megkaphatják. És ezt visszaforgatjuk, a keresek pénzt, és még többet csinálunk ugyanebből.
Tehát fogunk egy kis pénzt a keresett pénzből, több hirdetést teszünk fel az internetre, több ember kattint rá, több ember vásárol, még több pénzt keresünk, még több pénzt fektetünk be a további online hirdetésekbe, még több ember kattint rá, vásárolnak, még több pénzt keresünk, és ez így megy körbe-körbe. Hogy adjak egy kisebb példát, én amikor elkezdtem, napi $20 hirdetéseket adtam föl, annyi volt a keretem, nem tudtam többet költeni. Mai nap van, hogy már napi 10-20 ezer dollárt költünk hirdetésre, tehát ahogy mondtam, kicsiben kezdtem, és egy marketing birodalmat tudtam ebből az affiliate marketingnek köszönhetően felépíteni, és jóval több pénzt költeni. Ez a tökéletes stratégia azok számára, akik passzív jövedelemre vágynak, mert nincs szükség termék létrehozására vagy beszerzésére. Nem kell saját terméket létrehoznia, nem kell terméket beszereznie, nem kell foglalkozni az ügyfélszolgálattal, nem kell foglalkozni semmilyen raktárkészlettel vagy szállítási gondokkal, nagyon alacsonyak az indulási költségek, és ez a legegyszerűbb, leggyorsabb módja annak, hogy valódi jövedelemhez jusson otthonról a szabad idejében. Most itt szeretnék egy felelősségi nyilatkozatot is mondani, tehát mindez elérhető, mivel én vagyok az élő bizonyíték rá. Itt vagyok Newport Beach-en a panelből, tehát most már nagyon-nagyon régóta, több mint egy évtizede az affiliate marketingből élek, főállásban, úgyhogy én vagyok tényleg az élő bizonyíték rá, hogy ez mind lehetséges, azonban muszáj kiemelnem, hogy az elején ez nem lesz azonnal passzív jövedelem. Tehát ez egy olyan üzlet, amelyet felelősséggel kell kezelni, nem lehet csak úgy elindítani egy kampányt, egy hirdetési kampányt, és otthagyni és elfelejteni, legalább naponta ellenőrizni kell, hogy megy ez a kampány. De ígérem, hogy reggel izgatottan fogsz felébredni, hogy megnézd, hogy mennyit kerestél az este folyamán, amíg aludtál, és ez az egyik legnagyszerűbb érzés az életben, és tényleg lehet pénzt keresni alvás közben is, ha követed a receptemet. Tehát rendben. Mielőtt belemerülök a részletekbe, azért adnál nekem egy engedélyt arra, hogy megmutassam, hogy miért vagyok szakértő a digitális marketing iparágban, és hogy miért érdemes rám figyelned. Oké, ez a kép a Facebook irodájában készült Kaliforniában. Ez egy nagyon egyedi lehetőség, hogy bemenjek és aláírjam a Facebook wallra a nevemet. Ugye nagyobb volumenű hirdetőket hívnak meg a Facebook appek, hogy inputot adjunk a platformról. Tehát például amikor meglátogattam a Facebookot, akkor épp a Facebook segítséget keresett az A/B tesztelések között. Beta verziókat adnak ki ilyen nagyobb volumenű hirdetőknek, ők tesztelik le az újabb funkciókat, hogy utána ki tudják engedni azt az új funkciót a tömegnek, a tömeges hirdetőknek, akik talán kisebben hirdetnek, de meg akarnak róla győzni, hogy ez a funkció jól működik. Úgyhogy mi teszteltük az egyik funkcióját a Facebookon, és ugye ez a reppen meghívott, hogy beszélgessünk élőben, és megmutatta az irodát. Úgyhogy fontos, hogy jó kapcsolatot ápoljunk a Facebookkal. Magas szintű képviselőivel van kapcsolatom, nem csak a Facebooknál, a TikToknál is. Ugye, ha elég szerencsés, hogy ahhoz, hogy meglátogass irodájukat, akkor a Facebook alkalmazottak körbe fognak mutatni, volt Instagram szobájuk is, meg egy nagyon király ilyen régi autó, amiben be lehetett ülni, fotózkodni, és adnak mindenféle ilyen pulóvereket, és rengeteg ingyenes cuccot, ugye powerbanket, meg keyboardot, tehát mindenféle dolgot lehet kapni ott. Ugye a kapucis pulóvertől, azt hiszem az egyik kedvencem, mert nagyon hordtam ezt a kapucis pulcsit a jobb oldali képen, mert annyira pihe-puha anyagból volt, hogy az egyik kedvenc pulcsim lett. Sokan kérdeztétek, hogy mi lesz, ha a Facebook kimegy a divatból. Nos, jelenleg 2 milliárd aktív felhasználójuk van, tehát ez 2023-as adat. Szóval nem megy sehova a Facebook, és egyébként a TikToknál is vannak magas szintű kapcsolataink, mint már említettem. Tehát amikor ott elindították a hirdetési programjukat, amikor megengedték, hogy az emberek elkezdjenek hirdetni a platformon, akkor mi voltunk az elsők között, akiket meghívtak, mert ugye a Facebooktól az összes képviselő rep átment a TikTokhoz, és ugye nekem megvoltak a kapcsolatok, úgyhogy mondták, hogy gyere Krisztina a cégeddel, és kezdj el hirdetni a platformunkon, segíts nekünk kiépíteni a funkciókat, hogy jók legyenek. Ugye a TikTok a Facebookról másol mindent. Nagyon büszke vagyok rá, hogy az elsők között voltunk, akiket meghívtak az ügynökségi hirdetői programjukba.
Mindemellett gyakran meghívnak affiliate marketing konferenciákra, hogy előadjak, voltam már Kínában, Angliában, Brazíliában, ugye Amerikában, Tájföldön, Spanyolországban, sorolhatnám. Ilyenkor azt szoktam kérni, hogy rakjanak első osztályra, ugye a business classra, és rakjanak 5 csillagos szobába, hogyha ott meg kell szállni több napig. Ugye ez egy hatalmas élmény megint csak, tehát ha már egy szuper affiliate-té válsz, akkor nagyon érdekes figura lesz az industryban, a szakmában, és több helyre fognak meghívni előadni, és ki is fizetik neked az utadat, úgyhogy ez egy hatalmas dolog. A szakmán belül legalábbis. Most akkor tudod, hogy mi a hátterem, és hogy mit csinálok én, akkor vágjunk is bele a részletekbe. Tehát ahhoz, hogy elindítsuk a saját affiliate marketing vállalkozásunkat, igazából csak 2 dologra van szükségünk. Szükségünk van egy célközönségre, és a célközönség alatt pedig olyan emberek csoportját értem, akiknek van egy problémájuk, amit meg kell oldani. Tehát meg akarnak oldani egy problémát. Tehát vagy egy vágyuk van valamire, vagy egy problémájuk. És alapvetően ez a 2 dolog ugyanaz, mert hogyha vágysz valamire, akkor az egy probléma, hogy el akarod érni, ugye? Tehát ha van egy vágyad, ami nem teljesül, akkor van egy problémád is. És azt akarod, hogy a vágyat teljesüljön. Tehát van egy közönségünk, akinek van egy problémája, amit meg akarnak oldani. És erre találunk egy offert, magyarul ajánlatot. És ebben az előadásban elég sokszor fogok angol szavakat használni, úgyhogy kösd fel a gatyát, mert ez a szakma angolul működik, tehát nem szeretném, hogy olyan leányálmaid legyenek, hogy neked csak magyar tudással ez menni fog. Egy nagyon alap angol tudásra szükséged lesz. A ChatGPT segítségével tudsz kommunikálni affiliate menedzsereket, hogy nem lesz gond, viszont arra készülj fel, hogy ez egy nemzetközi szakma, és nem magyarul fogod csinálni, hanem valószínűleg angolul, vagy ha Németországban vagy, akkor németül, vagy franciául, vagy spanyolul, de semmiképp sem magyarul fut. Az angol a főnyelv ebben a szakmában. Szóval nézzük meg, hogy hogyan is néz ez ki, hogy ténylegesen elvégezzük a kutató munkát, és megtaláljuk a kellő dolgokat. Tehát, hogyha van egy célközönséged, akkor annak találunk egy ajánlatot, és ugye azzal megoldjuk a problémájukat. Na most, ha rámész a Google Kulcs szótervezőre, akkor ne ijedj meg, ez amúgy egy ingyenes eszköz, amelyet bárki használhat. Ha van egy Google fiókod, egy Gmail accountod, egy Gmail fiókod, amelynek a létrehozása ingyenes, ez az eszköz lehetővé teszi számunkra, hogy gyors kutatómunkát végezzünk, és beírjunk néhány kulcsot. Ahogy látod, fent beírtam a rent-to-own kifejezést, és lent pedig néhány kapcsolódó kulcsszavas keresést mutat, ami hasonló. Tehát a rent-to-own home near me kifejezésre kb. 10.000-től 100.000 ember keresse a Google-on havonta, a rent-to-own homes-re kb. 100.000-től 1 millió ember keresse havonta, és így tovább, és így tovább. Tehát más szóval csak néhány gyors kereséssel egyből látjuk is, hogy több millió ember a Google-t minden hónapban felkeresi, hogy ezekre a kulcsszavakra rákeressen, mert kerestek kiadó lakást, ugye a rent-to-own, az kiadó lakás, amit majd birtokba is vehetnek idővel, ha folyamatosan fizetik a bérleti díjat. Ezen kívül azt is láthatod, hogy ezekre a kulcsszavakra az átlagos havi keresések 9-szeresére, tehát 900%-kal nőttek az elmúlt 3 hónapban. Így ez egy nagyszerű indikátor, hogy nagy kereslet van erre a dologra, amit érdemes meglovagolni és egy ide passzoló offerrel, ajánlattal. Mivel egyre nagyobb a kereslet erre, tehát itt van egy másik módszer a kereslet felkutatására. Bemeltünk a Facebook hirdetési kezelőjébe, ez is abszolút ingyen van, tehát hogyha van egy Facebook fiókod, akkor automatikusan van egy Facebook hirdetési fiókod is. A legtöbb ember nem is tudja, hogy hozzáférhet ehhez, tehát ez egy ingyenes eszköz, és ott elvégezhetünk néhány egyszerű kutatást. Itt van például, amit betettem, beírtam, hogy Egyesült Államok a tetején, beírtam, hogy Egyesült Államokban a 25 és 65 év közötti férfiak és nők, akik beszélnek angolul és érdeklődnek az olyan dolgok iránt, mint a Redfin, a Zillow, Rent.com, Trulia, meg stb. És bum, nézd csak, több mint 100 millió ember. 100 millió ember. Szeretném, hogy egy pillanatra elgondolkodnál ezen. Ha lenne egy kirakatod New Yorkban, a legnépesebb, legsűrűbben lakott városban, vagy mondhatnám úgy is, hogy legsűrűbben lakott államban, az egész Amerikán belül, ahol azt hiszem 9 millió ember él. Tegyük fel, hogy megnyitsz ott egy boltot, és tegyük fel, hogy varázslatos módon valahogy találsz egy olyan terméket, ami egész New Yorkban
minden emberre alkalmazható. Ami valójában soha nem így van, igaz, de azért tegyük fel, hogy na, minden férfinek, nőnek és gyereknek New Yorkban igénye van a termékedre vagy a szolgáltatásodra. Na de akkor is csak 9 millió embernek tudsz eladni az egész államban. És ha megnézed itt online, most végeztem egy kis rövid célközönségkutatást, és 100 millió ember találtam egyből. Szóval mit szeretnél inkább? Inkább egy fizikai üzlethelyiséget választanál valahol, ahol a közönséget korlátozott, vagy inkább egy olyan üzletet, amelyet online építhetsz, ahol több 10 millió embert érhetsz el az egész országban, és a világon is. Biztos vagyok benne, hogy ki tudod találni, hogy melyik a jobb megoldás. Tehát most, hogy már látjuk, hogy van egy hatalmas közönség, már csak azt kell kitalálnunk, hogy milyen terméket tudnánk eladni nekik, milyen ajánlatot tudnánk az igényeiknek ajánlani, a vágyaik kielégítéseire, ahogy megoldjuk a problémáikat. Íme egy egyszerű weboldal, az F+. Majd később elmagyarázom, hogy mi az F+, oké, de van egy egyszerű kis weboldal, és ugye az a neve, hogy F+. Itt fent van a tetején, beírtam, hogy rent to own ott. És más szóval olyan offereket, ajánlatokat keresek itt az F+-on, amelyek segítenek az embereknek saját lakást találni, amit idővel majd birtokolhatnak is. És találtam is egy olyan offert, ami $23 fizet, és az egy rent to own offer ajánlat, ami azt jelenti, hogy $23 kapunk leadenként. De hogy is van ez? Tehát amikor valaki rákattint a hirdetésedre és kitölti az űrlapot, akkor $23 keresel. Tegyük föl, hogy az ajánlatot akarom megkérdezni, és csak annyit kell tennem, hogy rákattintok erre a kis Run this offer gombra, hogy futtasd ugye az ajánlatot, azt jelenti magyarul, és meg is kapom a tracking linket, és amikor ezt megteszem, akkor egy ilyen kis ablak fog megjelenni, rákattintok erre a kis gombra, amire az van írva, hogy Create Link, vagyis link létrehozása. És a link itt van fent, tehát megadja nekem ezt a nyomon követési linket itt fent. Szóval mi az a nyomon követő link? Tracking link angolul. A nyomon követő link alapvetően ezt valószínűleg már láttad te is, amikor használod a DoorDash-t, vagy a Ubert, vagy bármi mást, amit használsz, és azt mondják, hogy hey, kapsz egy üzenetet az applikációval, hey, szeretnéd megosztani ezt a barátoddal? Ha megosztod azt az egyik barátoddal, és ők is felregisztrálnak, akkor te is kapsz kedvezményt, és ők is kapnak kedvezményt a következő fuvarodra, vagy következő megrendelésedre, stb. Bármi is legyen az. Igaz? Tehát, hogy megadnak egy kis linket, és te azt ki tudod küldeni SMS-be a barátaidnak, vagy ki tudod posztolni a közösségi médiákon, vagy bárhol máshol, és ugye ez egy nyomkövető link alapvetően, és az a link ugye biztosítja, hogy be vagy azonosítva, hogy ha valaki rákattint erre a linkre, akkor ez mindenképp visszavezethető hozzád, és jóváírást kapsz te, mint affiliate az ügyfél ajánlásáért. Tehát ebben a példában erre a linkre kattintva, ha rákattintanak a nyomkövető linkedre, erre az oldalra landolnak, és ezen az oldalon, ha végig mennek az űrlapon, és kitöltik az űrlapot, és rákattintanak, hogy continue, akkor te kapsz $23. Egyszerű, igaz? Értem, gondolj bele, hogy az emberek sokkal bonyolultabbá teszik a dolgokat, mint amilyennek lenniük kéne, csak egy célközönségre és egy offer, egy ajánlatra van szükségünk, és mind a kettőt megtaláltuk az elmúlt 4-5 percben, tehát elég egyszerű az egész. Nyilvánvalóan ennél többről van szó. Eddig találtunk egy célközönséget és egy ajánlatot. Most már csak annyit kell tennünk, hogy ilyen hirdetéseket helyezünk el a célközönség előtt, mint ez, olyan hirdetéseket, amilyeneket állandóan látsz az interneten, és át tudjuk küldeni az embereket erre az offerre, erre az ajánlatra. Csak egy nagy probléma van ezzel, amikor az emberek meglátnak egy hirdetést, rákattintanak, átmennek és megnézik az ajánlatot, ugye? De nem mindig vásárolnak, igaz? Tehát néha előfordul, hogy nem vásárolnak, mert megzavarja, mert a gyerek felsírt, vagy kaptak egy telefonhívást, vagy éppen kifutott a leves, és akkor mi affiliate-ek lemaradunk a tranzakcióról. Na most viszont van egy okosabb módszer erre. Tehát ezt hívom én a titkos formulának. Az okos affiliate marketingesek így csinálják. Megtalálják az ajánlatot, és megtalálják a célközönséget. Ugye? Megvan a célközönség, és megvan az ajánlat. De ahelyett, hogy közvetlenül az ajánlatra terelnék a kattintókat, először megfordítjuk a folyamatot. Más szóval létrehozunk egy squeeze page-et, egy landing page-et, egy olyan oldalt, ami a miénk, és amire elkezdenek ráérkezni a kattintók. Itt van például ez a szuper egyszerű kis weboldal, bonyolult grafikai
elemek nélkül. Ezeket az oldalakat szó szerint 5 perc alatt meg lehet építeni, és mi ezeket a squeeze page-eknek, vagy opt-in page-eknek, vagy landing page-eknek hívjuk angolul. Tehát 1 perc múlva elmagyarázom neked, hogy mik ezek pontosan, aztán oda irányítva ugye a forgalmat, a célközönség rámegy a squeeze page-re, és a squeeze page-ről megy rá az offer, az ajánlatra. És ez mit jelent? Tegyük fel, hogy ugye a Rent-to-Own ajánlatot szeretnénk népszerűsíteni, akkor feladunk egy hirdetést, például a Facebookon, olyan embereket megcélozva, akiket valószínűleg érdekel egy lakásbérlésre, és a tulajdoni joga is. A hirdetés szövege elzelt, hogy bérelhető házat vagy lakást keres, kiad a lakások az ön közelében, kattintson ide, ha szeretne többet megtudni. Amikor az emberek meglátják a hirdetést és rákattintanak, a mi Squeeze oldalunkra fognak kerülni, és a Squeeze oldalon egy egyszerű weboldallal találkoznak, amelyen egy nagy félkövér főcím áll, találja meg a kiadó lakásokat. Miért bérelni, ha birtokolhatja is? Keressen otthonokat a környéken $200,000 alatt, írja be az alábbiakban az e-mail címét, és indítsa el a keresést most. Ha valakit valóban motivál, hogy olyan otthon találja, amit végül birtokolhat is, akkor valószínűleg beírja az e-mail címét erre az oldalra, ami ugye a mi oldalunk, és további információkat kér. Ha most itt vagy, az azt jelenti, hogy ehhez hasonló oldalon mentél te is keresztül, ami elvezetett téged ehhez az online tréninghez. Szóval, ha itt vagy, akkor az azt bizonyítja, hogy ez valójában ez a stratégia nagyon is működik, mert nem lennél itt, ha nem működne ez a stratégia. Mert te egy ugyanilyen oldallal találkoztál. Apropó, ha még nem láttad ezeket az oldalakat, amikről beszélek, itt van még néhány példa, ugye ebben a Rent-to-Own témakörben. Biztos vagyok benne, hogy ismerősek, hasonlót már biztos láttál más témakörben az interneten, még ha nem is ebben a témában. Tehát a titkos képlet, vegyük újra a folyamatot. Van a célközönség, elhelyezünk egy hirdetést, és amikor az emberek rákattintanak a hirdetésre, egy squeeze page-re irányítjuk őket. A squeeze page-en nagy, merész, ígéretes főcímmel találkoznak, amely bemelegíti őket az ajánlatunkra, de nem ad közvetlen hozzáférést az ajánlathoz. Ehhez először az elérhetőségüket kérjük el tőlük. Ezeket az információkat aztán egy automata üzenet szoftverbe helyezzük el, ami lényegében egy e-mail lista szoftver. Ezen a rendszeren keresztül automatizálhatunk egy sor olyan e-mailt, amelyek további információkat nyújtanak az ajánlatról. Tehát ezek az e-mailek tartalmazhatnak felhasználói visszajelzéseket, már meglévő kliensektől, további értékeket, bónuszajánlatokat, kifogáskezelőket, és még sok más dolgot. Tehát ezeket az e-maileket előre megírjuk, és automatikusan kiküldi nekünk ez az e-mail szoftver, kézi e-mail küldés nélkül. Tehát az e-mailek folyamatosan tájékoztatják a címzetteket az ajánlatról, és visszairányítják őket az ajánlathoz. Végül, ha már eléggé felkeltettük az érdeklődésüket, biztosan fognak regisztrálni, vagyis vásárolni, és ha ezt megteszik, akkor mi kapjuk is a jutalékot. Na ez a megközelítés teljes ellentéte annak, amit a legtöbb ember vagy affiliate csinál, amikor vállalkozást indít. Az olyan hagyományos módszerek helyett, mint például a brossúrák nyomtatása, vagy névjegykártyák osztogatása, vagy az emberek meggyőzése az üzletükről, a célközönség azonosítására, a hirdetés elhelyezésére és az elérhetőségeik rögzítésére összpontosítunk. Tehát egy automatizált e-mailekkel történő nyomon követéssel hatékonyan ápolhatjuk az érdeklődőket, és növelhetjük az eladások, a konverziók esélyét. Tehát ez zseniális. Itt nem áll meg a dolog, tovább is van mondjam még. Tehát, ha találtunk egy igazán jó ajánlatot, és valaki megveszi, ez nem a játék vége, hanem a játék kezdete. Tehát kapunk némi jutalékot, amit, ha megvásárolják az ajánlatot, de ha van egy igazán jó ajánlatunk, amit népszerűsíthetünk, akkor ahhoz párosíthatunk néhány kiegészítő ajánlatot is. Tehát további dolgokat is tudunk nekik árulni, és azokkal bombázni őket, amit hozzáadhatnak a megrendelésükhöz. Na most akkor nézzük meg, hogy ez hogy működik. Gondolj csak bele, hogy minden nap látod ezt az offline világban, igaz? Tehát, hogy például ott van a McDonald's-nak a drive-thru-ja. Mi történik, amikor odaérsz a kapuhoz? Nem csak a sajtburgerért állsz be a sorba a McDonald's-ba, beállsz a hamburgerért, de aztán kiegészítő termékeket kínálnak neked. Kérsz mellé még egy sült krumplit és egy italt, esetleg szeretnél egy nagyobb adagot, szeretnél egy almás pitét desszertnek,
tehát már is egyéb termékeket is felajánlanak neked a McDonald's dolgozói. A legtöbb ember nem veszi észre, hogy ha a McDonald's csak sajtburgert árulna, nem keresne elég pénzt. Mert a reklám, a márkaépítési költségeik meghaladnák a saját sajtburger értékesítést. De ha sült krumplit, italokat, almáspitét és egyebeket is adnak hozzá, akkor a nyereségük éppen itt jön be. Tehát ugyanez vonatkozik a hasonló affiliate marketingesekre is. Fontos, hogy olyan jó ajánlatokat találjunk, amelyek kiegészítik a fő ajánlatot, mert ebből fog származni az összes nyereségünk. És ezt látod más weboldalakon is, mint például az Amazon. Tehát amikor az Amazonon a kosaradba teszel valamit, mit csinálnak? Megmutatják neked, hogy hé, egyébként más emberek, akik megvették ezt a dolgot, amit most tettél a kosaradba, ezt a másik dolgot is megvették mellé. És akkor azt mondod rá, hogy nagyon jó, sporolj nekem egy kis időt, igen, hadd adjam hozzá a többi cuccot is a kosaramba. Szóval tudod, hogy ez működik, mert minden nap látod, hogy ez történik online és offline világban is. Akkor beszéljünk a teljes munkaidős jövedelemszerzés titkáról, még akkor is, ha eszel, iszol vagy nyaralsz. Ez az értékesítő töltsér neked fogja termelni a pénzt. Szóval azt mutatom meg neked, hogy hogyan építsünk egy virtuális pénzgépet. Egy kis pénzt költünk a megfelelő embereknek szóló hirdetésekre, és ezek az emberek bekerülnek az értékesítési töltsérünkbe. És még több pénz jön ki a másik végén, tehát pénzt berakunk a töltsérbe, a hirdetésekbe, és több pénzt keressünk vele. Tehát ennyi az egész igazából leegyszerűsítve, hogy képzeld el, hogy van egy pénzautomata a házadban, ahová minden dollárért, amit beteszel, 5 dollárt kapsz vissza. Mennyi pénzt tennél abba a gépbe? Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de én minden pénzt betennék, amit csak találnék. Tehát ugyanez a koncepció itt is. 1 dollárt teszünk a reklámba, és ha jól csináltuk, akkor 2 dollárt kapunk vissza, vagy 3, 5, 10, 20-at. Voltak olyan termékeim amúgy, ahol minden reklámra költött 1 dollárból visszajött 20 dollár. Tehát tényleg olyan, mintha egy pénzautomata állna a házadban, gondolom végigmennél az utcán, bekopogtatnál a szomszédaidhoz, és azt mondanád, hé, csak hogy tudd, ha adsz nekem 1 dollárt, én 3 dollárt adok vissza. Aztán fogod a pénzüket, beteszed a gépedbe, és holnap visszadod nekik a 3 dollárt, 2 dollárt pedig megtartasz magadnak. Na ez a vállalkozói magatartás, mert neked van hozzáférésed a pénzautomatához, nekik pedig nincs, ugye. Ez valahogy így van kivéve, hogy mi ezeket online építjük, és újra örökös jövedelemforrásra alakítjuk ki őket. Ezek az értékesítő töltségek szinte 100%-ban automatizáltak. A nap 24 órájában, a hét minden napján, a világ minden táján dolgoznak neked. Akár eszel, akár alszol, akár nyaralsz, ők folyamatosan dolgoznak neked. Csak gondolj bele egy pillanatra most, amikor itt ülök veletek szemben, vagy hát ugye állok, akkor reklámok futnak nekem az interneten. Az emberek rákattintanak ezekre a hirdetésekre, belépnek az értékesítési töltséreimbe, és megadják az e-mail címüket. Többet mondunk nekik az általunk kínált vagy reklámozott termékekről és szolgáltatásokról, és én ebben a pillanatban pénzt keresek, miközben itt vagyok veletek. Tehát nem kaparok a vevők után aktívan, azt csinálhatok, amit akarok. Például az édesanyámmal vacsorázhatok, vagy a barátaimmal lóghatok, vagy a társasági életet élek, akár nyaralok, tehát itt tényleg attól függ, hogy én mit akarok csinálni a saját időmmel. Emlékszel azokra a nyaralási fotókra, amiket mutattam neked? Na hát ez a titkom, hogy folyamatosan futnak a kampányaim, mi alatt azt csinálok, amit szeretnék, és élvezem az időmet és az életemet. Tehát a titkos képletet akkor most összefoglaljuk. Van ugye, az emberek rákattintanak a hirdetésekre, átmennek a squeeze page-re, bekerülnek az e-mail rendszerbe, további ajánlásokat kapnak, ugye, egy kis ideig követjük őket, folyamatosan visszaküldjük őket az offerekhez, az ajánlatokhoz, és vásárolnak, és utána kacsing, pénzt keresünk. Mellesleg egy valódi értéket is teremtesz itt. A legtöbb ember amúgy azt hiszi, hogy a McDonald'snak ugye a hamburger, amit árulnak az ő üzletükben, az az érték. De sokan nem veszik észre, hogy például a McDonald's épületei nagy forgalmú területeken vannak, ahol nagy a forgalom és a figyelem, és az ingatlanok az ő tulajdonokban van. Tehát hatalmas ingatlan portfóliókat építenek a McDonald's tulajdonosok. Ha én egy McDonald's tulajdonosa vagyok, akkor potenciálisan bezárhatom azt a McDonald's-ot, de az ingatlan még mindig az enyém, ugye, és a nyerességgel eladhatom azt az ingatlan. Tehát olyan vagyontárgyat építenek,
amely együtt jár az üzletükkel. Nos, ugyanez igaz itt a mi üzletünkben is, más formában nyilván, tehát ez egy valós üzlet, amit építünk. Szóval mit gondolsz, hogy mi vajon az igazi érték a mi üzletünkben? Szerinted a reklámok jelentik az értéket? Szerinted, írd meg kommentben a tippedet, szerinted a squeeze page, vagy az offer, ne szégyellősködj, szerinted a célközönség, szerinted az autoresponder, tehát adok egy nagy tippet, az e-mail lista, mert ahogy mondtam, valódi értéket teremtesz, van egy e-mail listád azokról az emberekről, akik jelentkeztek, megadták az e-mail címüket, és azt mondták, hogy igen, érdekel ez a dolog, bármi is legyen a téma, tehát ebben a példában az emberek elmentek a weboldalunkra, és feliratkoztak a Rent-to-Own offerre. Ezután a következő néhány napban az automatizált e-mailjeik olyan kiegészítő ajánlatokat küldenek, tehát az e-mail sequence, amit felállítottunk előre, olyan kiegészítő ajánlatokat küldenek, amelyek kéz a kézben járnak a Rent-to-Own ajánlattal, tehát hasonló ajánlat. Mi több pénzt keres, semmit sem kell tenni, tehát ugye ezt egyszer megcsinálod, felállítod, és utána ez be van automatizálva. Tehát ezt mondom, hogy az elején bele kell rakni a munkát, de amint beleraktad a munkát és elindítod a kampányodat, ez automatikusan fogja neked termelni a pénzt. Na akkor menjünk át a második titokra. Tehát a második számú titok ugye az azonnali termékek. Itt most arról fogunk beszélni, hogy pontosan hol találsz olyan forró termékeket, amelyek úgy fogynak, mint a cukros sütemények, és jól fizetnek neked, miközben valaki más elvégzi helyetted a piszkos munkát, hogy ne neked kelljen. A legtöbb ember azt hiszi, hogy ahhoz, hogy elindítson egy online vállalkozás, saját terméket kell létrehoznia. Azt hiszik, hogy fel kell találnunk valami innovatívat, vagy a spanyol viaszt, vagy olyan szolgáltatást kell nyújtaniuk, mint például a masszázs, vagy egy tetőmosás, kertészkedés, stb. Vagy azt hiszik, hogy be kell szerezniük egy terméket, találniuk kell egy gyártót, rá kell ragasztaniuk a címkét, és foglalkozniuk kell a logisztikával, de nem, ez a legrosszabb módja annak, hogy egy kezdő hétköznapi ember elinduljon. Nagyon nagy kockázat, és nincs garancia arra, hogy a terméked el is fog fogyni. Ezért a következőt tesszük helyette. Felmegyünk ezekre az egyszerű kis weboldalakra, amelyeket CPA networköknek, CPA networks, vagyis magyarul ugye CPA hálózatoknak hívnak. Ezek a weboldalak lehetővé teszik a termékfejlesztők számára, hogy minden kockázatot magukra vállaljanak azáltal, hogy a termékeiket és ajánlataikat ezeken a platformokon kilistázzák. Ezután az olyan affiliate marketingesek, mint te vagy én, megtalálhatjuk ezeket a termékeket vagy ajánlatokat, és pénzt kapunk azért, hogy segítünk nekik eladni, népszerűsíteni őket. A termékfejlesztők kezelik az összes piszkos munkát, tehát a vásárlói gondokat, a leltárt és a drámát, ami az elkereskedelemmel jár. Tehát mi egyszerűen csak a promócióra és a jutalékszerzésre koncentrálunk. És még hozzáteszem, hogy a CPA networkök felelnek a kifizetésért, tehát szóval tőlük kapjuk a pénzt a PayPal-on, vagy a Revoluton, vagy a Wise-on, vagy sima banki átutaláson keresztül, és ezt általában te szabod meg nekik, hogy hova kéred a pénzedet, a kifizetésedet. Általában, ha már $100 összegyűlt a jutalékokból, akkor már kérhetsz egy kifizetést, és jobb networköknél ugye heti kifizetés is van, tehát azt jelenti, hogy amit hétfőtől vasárnapig megkereste jutalékokkal, azt már a kedden kifizetik neked, és a cash flow emiatt nagyon gyors. Tehát hamar vissza tudod investálni a profitodat a további kampányaidba, hogy egyre nagyobb kampányokat tudj futtatni, és egyre több pénzt tudjál keresni. És itt egy példa, egy affiliate hálózatra, korábban már megmutattam ezt a weboldalt, a neve pedig Max Bounty. Ez egy tökéletes példa, és több tucat hasonló, több száz, hanem 1000 CPA network létezik. Ha már tudjuk, hogy ezek a weboldalak léteznek, akkor csak a tökéletes termék megtalálására van szükség. Na, akkor boncolgassuk, hogy mitől lesz tökéletes az eladható ajánlat-offer. Tehát először is olyasmit akarsz, ami a 4 piaci rés egyikébe tartozik. Néhányan talán már hallották ezt a kifejezést, hogy a gazdagság a piaci résekben niches angolul van. Tehát ezek a leginkább skálázható témakörök, és a legtöbb lehetőséggel rendelkeznek, dollárban 7, de akár 8 számjegyű jövedelemmel is kecsegtetnek az affiliate marketingeseknek. És ezek a következők, ugye van a pénz és a gazdagság.
Tehát olyan programok, amelyek a pénzkereséssel, befektetéssel, ingatlanvásárlással vagy ezzel kapcsolatos információkat árulnak el. Miért? Gondolhatod, vagy kérdezheted magadba. Mert senki sem fekszik le úgy, hogy úgy akar felébredni, hogy kevesebb pénz van a bankszámláján. Mindenki több pénzt akar keresni. Az egészségügyi és wellness termékek egy másik rés, piaci rés, amivel mindenki egészséges akar lenni, és tovább akar élni, ugye? Tehát a legtöbb ember kategóriák valamelyikébe tartozik. Az egészség és wellness magába foglalja a diétát, a fitness, a testmozgást, a speciális problémák, például a talpi fájdalmak kezelését. Volt egy hatalmas $1 millió kampányunk, ami compression szokott árult Latin Amerikában, és hatalmas kereslet van rá. Azt hinted, hogy az embereknek nincs pénze Latin Amerikában, de amikor fáj a lábuk, akkor nem sajnálják kifizetni azt az összeget, ami segít a fájdalomcsillapításon. És ugye a jobb egészséges szolgáló bioélelmiszerek is ebbe a csoportba tartoznak. Ugye a szerelem és kapcsolatok, mert ugye mindenkinek szüksége van arra, hogy legyen egy párja, és hogy a kapcsolatai legyenek, szeressék őt, és hogy támogatásban érezze magát. És ugye a személyes kedvencem az pedig a lead generation témakör, ami elég nagy témakör, vagy hát ugye típusú offer, ez a kedvenc piaci része, mert átfogó megközelítést kínál az ingatlan különböző aspektusainak kezelésére és javítására. Beleértve például a biztosítási fedezetet, az energiahatékonyságot a napelemes telepítésen keresztül, valamint az otthoni javításokat, például az ablakcserét. Tehát Amerikában mindenkinek vagy van otthona, amit javítani szeretné, vagy van egy autója, amire kell biztosítást kötnie, és a legtöbb ember szeretne pénzt keresni, tovább élni, egészségesebbnek lenni, szerelmet és kapcsolatot ápolni. Tehát ezek a kategóriák az úgymond örökzöld kategóriák, amiket ajánlok a figyelmetbe. Na most menjünk egy lépéssel tovább, amikor egy olyan weboldalra mész, mint a Max Bounty, akkor győződj meg arról, hogy olyan offereket választasz ki, amely valóban konvertál, tehát elad magyarul. Csak azért, mert egy termék szerepel a Max Bounty-n, még nem azt jelenti, hogy valóban konvertálni is fog. Tehát itt végezhetünk egy kis kutató munkát, és megnézhetjük az EPC, Earnings per Click, tehát hogy mennyit kereshetünk minden alkalommal, amikor valaki rákattint a partner linkünkre. Ez az EPC-nek a fogalma. Tehát minél magasabb ez a szám, annál nagyobb esélyünk van profitot termelni. Itt ez az offer ajánlat azt mutatja, hogy amikor valaki rákattint a nyomon követő linkre, akkor mi valószínűleg fogunk keresni $3.85, ami elég jól hangzik, főleg ha 10 centért kapsz egy kattintást. És itt a titok. Ha megtalálod a megfelelő ajánlatot, az értékesítés és a jutalékok megszerzése könnyedén fog menni. De ha rossz terméket találsz, a kudarc szinte garantált. Tehát szinte semmit sem tehetsz a kudarc elkerülése érdekében. Ezért fontos a megfelelő termékek megtalálása, és az imént adtam neked néhány kulcs fontosságú tippet arra vonatkozóan, hogy hogyan is tegyük ezt meg. Na, akkor itt van a harmadik titok. Tehát hogyan szerez azonnali ügyfeleket? Olyan kattintókat, akik készen állnak a vásárlásra nap mint nap. Ezt mindjárt meg is mutatom, de először azonban hadd osszam meg veletek ezt a történetet, hogy hogyan fedeztem fel ezt a titkot, amit nem nagyon sok ember tud, meg nem sok marketinges tud. Tehát eleinte nagyon rossz irányba haladtam, már korábban is próbáltam hirdetéseket futtatni a Facebookon, de szörnyű eredményeket értem el kezdőként. Nem volt sok pénzem, a szüleimmel éltem a panában, így nem nagyon volt túl sok esélyem. Tehát évekig próbálkoztam saját termékeket létrehozni, vagy beszerezni, de semmi sem működött, ugye. És 2012-ben, amikor édesapám elvesztette a munkáját, akkor kezdtem kétségbe ásni. És ekkor írtam rá az összes amerikai kapcsolatomra, és az egyikük Daniel volt, aki már akkor gyakran meghívott előadó volt ugye a rendezvényeken, és megkérdőjelezte a módszeremet, miszerint ugye én magamtól próbáltam kitalálni, hogy mit rakjak a hirdetésekbe. És megkérdezte tőlem, hogy Krisztina, miért próbálod újra feltalálni a spanyol viaszt, amikor egyszerűen megnézheted azokat a hirdetéseket, amelyek már beváltak, és más hirdetők számára folyamatosan hoznak ügyfeleket. Erre még csak nem is gondoltam. Tehát ez egy forradalmi gondolat volt, a legtöbb ember azt gondolja, hogy amikor affiliate marketingesként kezdenek hirdetni, a Facebookon, a YouTube-on vagy a TikTokon, akár saját ötletekkel kell előállniuk. Tehát ezek a platformok nagyon hatékonyak tudnak lenni, és jelenleg mi is mindegyiken hirdetünk, azonban
Ha nem vagy óvatos, rengeteg pénzt tudsz veszíteni velük. Tehát nagyon fontos, hogy a rövidebb utat választva a versenytársakat kell felkutatnod. Ahelyett, hogy a hirdetéseiddel szerencsejátékoznál, és kockáztatnád a nehezen megkeresett pénzedet, a konkurencia kémlelése lehetővé teszi, hogy megtaláld azokat a hirdetéseket, amelyek azonnal bizonyítottan működnek. Tehát menj a Google-ra és keresd rá a Facebook hirdetési könyvtára, vagy írd be, hogy Facebook Ads Library, vagy menj erre a linkre, tehát facebook.com/ads/library. És ugye egyszerűen írd be, hogy rent to own, ezt a kifejezést ott fönt, állítsd be, hogy United States All Ads, és több mint 1800 hirdetésből inspirálódhatsz. Ez az okos módja a hirdetések készítésének. Tehát ismétlen, miért kéne feltalálnod újra a spanyol viaszt, amikor valaki már időt szakított arra, hogy több variációt leteszteljen, és minden pénzt, időt ráköltött, hogy megtalálja azokat a kreatívokat, ugye hirdetéseket, variációkat, amelyek hosszú távon jól működnek, konvertálnak és pénzt termelnek. Na, akkor matekozzunk egy kicsit. Tehát a Legion Offer futtatása a Facebookon. Az ajánlat ugye kifizet nekünk $23, a konverzióráta az 1%, tehát egy ember a 100 kattintóból biztos, hogy fel fog regelni. A Facebook forgalom ára 10 cent per kattintás, ha tudod, hogy milyen hirdetést kell csinálni, mert minél jobb a hirdetésed, annál olcsóbban fogod kapni a forgalmat. $20 ráköltéssel 200 kattintást fogsz kapni, az a 200 kattintás ugye 2 konverziót fog, regisztrálót fog behozni, az a 2 regisztráló kétszer $23, tehát $46. Tehát $46 volt a bevételed, $20 volt a kiadásod, $26 a profitod, a nyerességed. Gondolj bele, hogy ez csak egy kampány. Ugye egy kampány $26 profit naponta, $182 profit hetente, $728 profit havonta, és képzeld el, hogy minden általad létrehozott kampány $728 profitot termel neked minden hónapban. 5, 10, 20 új marketing kampány minden hónapban, néhány ilyen kampány állandó automata jövedelmet biztosít számodra, anélkül, hogy bármihez is kellene nyúlnod. Néhányatoknak egy kicsit több munkára lehet szüksége, ezt nem tagadom. De képzeld el, hogy csak napi pár órát töltesz ezzel a vállalkozással, építed a marketing birodalmadat, és végre pénzügyileg szabad leszel, anélkül, hogy helyhez lennél kötve. Rendben, akkor foglaljunk össze néhány dolgot, mielőtt tovább haladnánk, mert már nagyon sok információt átadtam. Tehát először is eddig arról beszéltünk, hogy hogyan használhatod az értékesítési töltséreket, hogy elvégezzék helyetted a munka nehéz részét. Igen, mert felépítjük ezeket a pénzgépeket, és minden egyes dollárért, amit beleteszünk, remélhetőleg 2, 3 vagy $5 kereshetünk vissza. Igen, ez némi munkát igényel az elején, igen, ehhez meg kell tanulnod néhány dolgot, de ha egyszer beindul, akkor ez olyan, mint egy örökös pénzgép. Megmutattam, hogy hogyan használhatod az értékesítési töltséreket, hogy elvégezzék helyetted az eladással járó piszkos munkát is. Ha egyszer felépíted ezeket az értékesítési töltséreket, nem kell az egész eladást, meggyőzést, magyarázkodást magadnak csinálnod, automatizálod ezt az egész folyamatot. Megmutattam, hogy hogyan találhatsz olyan ajánlatokat, amelyek bizonyítottan gyorsan és könnyen eladhatóak, tehát miközben valaki más vállalja a kockázatot helyetted. Azt is megmutattam, hogy hogyan csapolhatsz a potenciális vásárlók rejtett mézesbödönéből, mindezt kockázat és frusztráció nélkül. Tehát ez a konkurencia kikémlelése. Megmutattam, hogy hogyan automatizálhatod a jövedelmedet és a pénzkeresést úgy, hogy még akkor is keres, ha nyaralsz, vagy távol vagy a vállalkozásodtól. Azt is megmutattam, hogy hogyan helyettesítheted a teljes munkaidős jövedelmedet mindössze napi pár óra otthoni munkával, és hogy hogyan teremts olyan jövedelmet, ami kellő szabadságot ad arra, hogy utazhass, időt tölts a szeretteiddel, és olyan életet építs, amit tényleg igazából élvezel. És hogy hogyan veheted vissza az irányítást a pénzügyi jövőt felett, hogy olyan életet élhess, amit szeret. És most arra kérlek, hogy képzeld el újra, hová fogsz menni, mit fogsz csinálni, ha egyszer felszabadítod ezt a lehetőséget. Ha bárhová mehetnél a világon, milyen helyekre látogatnál el, kit vinnél magaddal? Én édesanyámat vittem magammal itt Tájföldön, szürcsölgetjük a koktélokkal, aztán Balira utaztam, aztán Rióban megnéztem helikopterről a várost, felülről, aztán kibéreltem Barcelonában egy saját lakást, aminek a legjobb kilátása volt a városra, a hajókra.
aztán mentem Havajon teknősökkel úszkálni, meg ugye vitorlás hajózni, aztán megint helikoptereztem, aztán elmentünk Szingapúrba, aztán Hongkongba, aztán Japánban is ugye megnéztem a Weekend koncertet, hatalmas élmény volt, Tokióban körbementem a városban, és még Mario Kartozni is tudtam, és ugye mindezt az affiliate marketingnek köszönhetően, és jelenleg számomra ez az, ami a sikert jelenti. Tehát, hogy át tudtam hozni a szüleimet Kaliforniába, és itt nyugdíjaztam őket. A legjobb orvosi ellátást engedhetem meg nekik. 15 percre laknak tőlem, külön lakásuk van. Az affiliate marketingnek köszönhetően annyit kényeztethetem a szüleimet, amennyit csak akarom, és jobb életminőséget tudok nekik biztosítani, mint bárhol máshol a világon, vagy Magyarországon, mert ugye, ha a magyar nyugdíjukból kéne élni, akkor még a kajára sem lenne elég, vajaskenyére sem lenne elég a pénz, nemhogy beülni egy étterembe. Tehát ez megint csak ugye más emberek vállalkozásának az erejével értem el. Úgyhogy, ha belegondolsz, itt valószínűleg azon tűnősz, hogy a fenébe engedhetem meg magamnak ezt. Most itt van egy átlagos hónap, amikor 2448 ember vásárolt tőlünk, ami ugyanebben az időszakban $85,680 extra bevételt hozott. Tudom, azt sokan mondják, mi? $85,000? Ennyit nem is keresnek az emberek egy év alatt Amerikában, nemhogy Magyarországon, de azért ne felejtjétek el, hogy ez nem mind profit, tehát hogy őszinte legyek. Egy részét reklámokra költöttük, a másik részét pedig ugye van egy csapatom, őket is ki kell fizetnem. Néhányan közületek azt fogják mondani, hogy oké, ember, ha csak a töredékét tudnám megkeresni, ennek én már boldog lennék. Igen, amúgy gondolj bele, mi lenne, ha csak a 10%-át keresnéd ennek meg. Mi van, ha 90%-kal elhibáztad azt a célt, akkor az még mindig $8,000. De mi van, ha csak 1%-át keresnél, az $800 egy hónapban, amit meg tudnál keresni affiliate marketinggel. Úgyhogy beszéljünk most a megvalósításról, hogy hogyan tudod te ezt elérni. Már egy ideje beszélek erről, és haladunk előre, és rengeteg információt felvettem neked. De az információ önmagában nem fog semmit se segíteni rajtad, igaz? Tehát összeállítottam neked valami igazán különlegeset, hogy lerövidítsem a tanulási folyamatot, és segítsek abban, hogy azonnali eredményeket érjél el. De mielőtt azonban megosztanám veled ezt, és szeretnék elmesélni neked egy elrettentő példát, hogy emlékezz rá. Emlékszel, 10 éves koromban botlottam bele először az affiliate marketingbe, amikor édesapám adott nekem egy e-könyvet, 14 éves voltam. Mégis még mindig le voltam égve, és csak zseppénzt tudtam keresni vele, nem igazán nagy összegeket. De mi hozta meg nekem az igazán nagy áttörést? 21 évesen, amikor az első dollárban 6 számjegyű fizetésemet megkerestem, 21 éves koromig egyedül próbálkoztam, és itt a kulcs szó az egyedül van. De szeretnélek megóvni attól, hogy az én hibáimat elkövest te is, tehát ezért megosztok veletek valamit, amit én állítottam össze nektek. Tehát azok, akik tudni akarják, hogy mit állítottam össze, írjatok egy egyest a chatbe, nagyon gyorsan, ha látni akarjátok, hogy mit állítottam össze nektek. Király, már látok is egy csomó egyest. Ha nem akarod látni, semmi gond. Itt az idő, hogy kilép és elmenj, remélhetőleg hasznot húztál ebből a tréningből, kaptál néhány útmutatást, adtam néhány igazán jó tippet, és így elkezdhetsz néhány dolgot alkalmazni. Tehát szóval meg akartam menteni az embereket attól, hogy az én hibáimat elkövessék, és évekkel később, miután sikerült kellőképpen kifejleszteni önmagamat, és elérni egy olyan szintre, ahol magabiztos is vagyok, úgy döntöttem, hogy elindítom a ma már ismert Affiliate Akadémiát. Tehát szeretném bemutatni neked az Affiliate Akadémiát. Ez az én cégem, ahol segítünk az embereknek megtanulni, hogy hogyan válhatnak szabaddá, indíthatják el és növelhetik saját affiliate marketing vállalkozásukat. Akár Magyarországról, akár külföldről, bárhol is vagy a világban. Tehát mivel itt maradtál a végéig ezen a tréningen, összeállítottam nektek egy különleges gyors csomagot, amit az Affiliate Marketing Akadémiának neveztem el, és a továbbiakban most bemutatom neked, hogy miről is szól ez a program. Tehát az Affiliate Akadémia az egy nem bullshit, egyszerű és barátságos környezet, ahol megtanulhatod az affiliate marketinget, és fejlesztheted nem csak a kampányaidat, hanem saját magadat is, mint személyt. Az itt szerzett barátaid döntő fontosságúak lehetnek a sikered szempontjából. Ezt a tartalmat még soha nem osztották meg, és úgy terveztük meg, hogy lépésről lépésre végigvezessen a folyamaton, akár most kezded, akár már megszerezted az első affiliate jutalékodat.
személyesen foglak kihívás elé állítani, számon kérni és támogatni téged. Elkötelezett vagyok, hogy minden téren a maximálisat nyújtsam, és könnyen érthető modulokat tartalmaz ez az Affiliate Akadémia, amely lépésről lépésre végigvezet minden egyes folyamaton. Minden szükséges útmutatást megkapsz a privát csoportunkban, a közösségi menedzserükkel folytatott csoportos kérdésfelelek coachingon keresztül. Minden hónapban élő webináriumot tartunk, itt lehetőséged lesz, hogy átnézzem a hirdetéseidet, annak érdekében, hogy biztosan sikeresek legyenek, és a legjobb és legaktuálisabb tanácsokkal látlak el, hogy mások ajánlatai hogyan népszerűsítsük. És ezt is megkapod, a privát csoportban lesz hozzáférésed, ahol tájékozódhatsz az affiliate marketing legújabb fejleményeiről, támogatást és bátorítást kaphatsz más kezdő emberektől. Valós életből vett példák, hogy lásd a megfelelő működést, le tudod modellezni azt, ami jelenleg bevált. Nem 2020-ban vagy 2015-ben, hanem most, 2023-ban és 2024-ben mi az, ami működik. Helyesen és jól, így nem kell teszteléssel és az ezekből fakadó tévedésekkel foglalkoznod. Éveket pazarolhatsz el komolyan, hogy kitaposd a saját utadat. Több száz eset tesztelése, több száz ajánlat tesztelése, hogy mi működik és mi nem. A sikertelen marketing kampányok miatt pedig el fogod veszteni a motivációdat, mert nagyon egyszerű motivációt elveszteni. Ha belefutsz egy-két értékesítési problémába, akkor már egyből megalázva fogod magad érezni, és soha nem éred el a nyerességet. A barátaid, a családod állandóan azt fogják kérdezni, hogy mikor szerzel már rendes munkát, de hozzá kell tennem, hogy nem a te hibád. A legtöbben, akik most itt vannak, mint te, valószínűleg nem is tudták, hogy az affiliate marketing létezett. És még ha tudták is, még ha próbálták is korábban, valószínűleg nem tudtak olyan dolgokról, mint például a konkurenciák hirdetéseinek felkutatása, erről szinte senki sem beszél. Tehát ha egy ideje megrekedtél, és ha nem érsz el olyan eredményeket, amilyeneket szeretnél elérni pénzügyileg, ha nem ott tartasz, ahol szeretnéd, és olyan életet, amit megérdemelsz, az nem a te hibád. Viszont felelősséggel tartozunk azért, hogy az új tudásunk alapján cselekedjünk. Tehát most már tudsz az affiliate marketingről, tudsz az értékesítési töltsérek építéséről, tudsz a termékek megtalálásáról, és arról is tudsz, hogy a nagyobb forgalmat hogyan kell növelni, tudsz minden olyan dologról, amiről beszéltünk. A te felelősséged mostantól, hogy az új információk alapján cselekedj, és meghozd a helyes döntést. Itt van egy gyors kis beszámoló Tadasztól, Litvániából, és rengeteg ilyen van amúgy, ahogy végigmegyek a képzésen. Csak felolvasom, amit Tadasz írt. Ő angolul írta, ugye, mert ő Litvániából való, tehát ő azt írja, hogy először nem a nagy pénz volt a célom, csak egy kis profitot, nyerességet akartam csinálni, olyan 3-4 számjegyű összegeket havonta. Ez volt az első célom. Aztán a program csatlakozása után 1 hónapon belül elkezdtem megkeresni nagyon-nagyon gyorsan sok pénzt. A tanfolyamot tényleg nagyon értékes, és mindenkinek ajánlom. Én körülbelül dollárban 5 számjegyű összegeket keresek havonta. Tadasz is példája ennek, hogy ez amit mondom, nem azt mondom, hogy azonnal, de követheted az általam leírt folyamatot, és biztosíthatsz magadnak legalább havi pár $100 nyereséget. És most valójában 2 lehetőséged van. Az első opció az az, hogy egyedül csinálod, és több 100 órát és több 100 000 forintot fordítasz arra, hogy elsajátítsd a szükséges tudást, vagy közvetlenül tőlem tanulsz, lerövidíted a tanulási folyamatot, és egyenesen profitot termelsz. Tehát összefoglaló, ezeket fogod kapni, amikor az Affiliate Akadémiához csatlakozol. Több órányi oktató videót, amiben lépésről lépésre bemutatjuk, hogy hogyan kell beállítanod az aranytojás tojó rendszert. Ennek az értéke 349.999 forint. Hozzáférés kapsz a privát közösségünkhöz, ennek az értéke 34.999 forint per hónap, és havi egyszeri hozzáférést kapsz a kérdez-felelek támogatói hívásokhoz, aminek az értéke 169.999 forint. Ezért simán elkérhették amúgy $1593, könnyedén el tudnám kérni. Vannak tanítványaim, akik ennél sokkal többet fizettek azért, hogy a segítségemet és a támogatásomat kapják az affiliate marketing útjuk során. Sokan közülük most ennél sokkal többet keresnek minden egyes nap. De elgondolkodtam azon, hogy mit engedhetne meg magának a fiatalabb énem. Tehát mit tudtam volna kifizetni, amikor még csak elkezdtem megtanulni azt a tudást és támogatást,
ami a sikerhez szükséges ebben az üzletben. És ezért találtam ki egy szuper megfizethető fizetési opciót. Csatlakozz most hozzánk csak 64.999 forintért. Tehát mindössze annyit kell tenned, hogy erre a linkre kattintasz, vagy hát nem tudsz kattintani, mert ugye ez egy videó, ez egy replay, tehát azt tudod csinálni, hogy megnyithatsz egy új lapot a böngésződön, és üsd be, hogy http://akadémiakával.iamqueen.link, amit látsz itt. Erre a linkre menjél, és fel tudsz regisztrálni. Ez amúgy egy Affiliate Akadémia tagsággal jár, tehát a havi tagság az 20.000 forint, 19.999 forintba fog kerülni. Ezt bármikor lemondhatod, viszont emlékeztetnélek rá, hogy ez az ajánlat csak az első 500 embernek szól, utána nagy valószínűséggel meg fogom emelni ezt az árat. Legutóbb, amikor kiraktam az Affiliate Akadémia csatlakozáshoz a linket, a lehetőséget, akkor pár percen belül 300-an regisztráltatok. Úgyhogy ez az 500 limit, ez nagyon hamar el fog kelni, úgyhogy mindenképp most menj az akademia.iamqueen.linkre, és jelentkezzél. És itt van még egy üzenet az egyik diákomtól, Brandontól. A megtérülés számomra megkérdőjelezhetetlen volt. Kétségtelenül megéri a pénzt és az időt, és nem csak azt kapod, amit tanulsz belőle, hanem Krisztinát is, mint értékes kapcsolattartót, aki épp olyan értékesnek bizonyul, mint maga a tanfolyam. Ezért nagyon ajánlom őt. Szóval, ha gondolkozol, ha bizonytalan vagy, csak tedd meg. Most értem el az első 6 számjegyű havi profitomat, és a világ tetején vagyok. Tehát Brandonnak is sikerült elérni az első 6 számjegyű profitját, nyerességét, miután megkapta a segítségemet és útmutatásomat. És tudom, hogy valószínűleg arra gondolsz, hogy ez a fiszkó több mint 6 számjegyű profitot keres havonta. De igen, ezek valódi számok, és ez a profit az összes költség levonása után van. Tehát amit egyesek egy év alatt próbálnak megkeresni, vagy évek alatt, ő ezt minden hónapban megkeresi a 20-as éveiben. Tehát itt a lehetőség, 500 embernek még adok lehetőséget arra, hogy 64.999 forintért csatlakozzon az Affiliate Akadémiához, és utána 20.000 forintért meg tudja tartani a havi tagságiát. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy eljöttél erre a tréningre, biztos vagyok benne, hogy nagyon sok mindent tanultál, és találkozunk bent az akadémián.